magnézium glicinát, magnézium citrát vagy magnézium orotát. Csak néhány típus a magnézium kiegészítők piacán elérhető kínálatból. Millió fajta és féle termék kapható a gyógyszertárak és drogériák polcain, de egy dolgot senki sem mond el. Melyik lehet a legjobb választás például fejfájásra, vagy izomgörcsökre? Egyáltalán mi a különbségek között a rengeteg magnézium készítmény között? Nézd végig videónkat, mivel most összegyűjtöttük neked a legismertebb magnézium készítményeket, illetve arról is szót fogunk ejteni, hogy melyik típust mikor lehet érdemes alkalmaznod, és melyeket jobb elkerülnöd, ha szeretnéd megőrizni egészséged. Magnézium glicinát. A magnézium glicinát a legjobb választás lehet, ha szeretnéd megszüntetni a tested különböző részein fellépő izomrángásokat vagy izomgörcsöket, valamint segíthet a magas vérnyomás mérséklésében is. A magnézium glicinát a magnézium kelát egy típusa, ami azt jelenti, hogy a magnéziumot valamilyen aminósavval kombinálták, például glicinnel. A magnéziumhoz hasonlóan a glicinát is nyugtató hatással rendelkezik köszönhetően annak, hogy képes fokozni a gamma-aminóvajsav mennyiségét a testünkben, amely egy olyan vegyület, ami támogatja a testünk és az idegrendszerünk ellazulását. Kutatások már több alkalommal is bebizonyították, hogy a magnézium glicinnel történő kombinálása hatékonyan csökkenti a stresszt és a szorongást, valamint javíthatja az alvásaink minőségét is. A magnézium glicinát további előnye, hogy rendkívül könnyen felszívódik a szervezetünkben, a bevitt mennyiség nagyjából 80%-a. Magnézium L-treonát. A magnézium L-treonát a magnézium és a treonsav kombinációját jelenti. A treonsav többek között javítja a magnézium agyban történő felszívódását köszönhetően annak, hogy hozzájárul a magnézium vér-agygáton történő átjutásához. A vér-agygát egy rendkívül bonyolult szerkezet, amely elválasztja az agy keringését a szervezetünk többi erének a keringésétől, azonban fontos tápanyagokat képes átengedni az idegrendszerbe. A legfrissebb tanulmányok szerint a magnézium L-treonát képes javítani az agysejtek sűrűségét, így támogatja a fókuszálást, memóriát és az agy tanulási folyamatait. Ez a típusú magnézium készítmény tökéletes választás lehet egyetemisták számára vizsgaidőszakban, valamint azok számára, akik rendszeresen szeretnének új információt elsajátítani, ahogyan te is teszed most a videónkkal. Érdekességként megemlíthető, hogy a magnézium L-treonát még a magnézium glicinátnál is erősebb hatással bír olyan területeken, mint a stressz vagy a szorongás csökkentése, a depresszió enyhítése, vagy a hangulatingadozások mérséklése. Ráadásul egyre többen vélik úgy a kutatóvilágban, hogy még olyan állapotok kezelésében is hatékony segítséget nyújthat, mint a demencia, Alzheimer-kór vagy a figyelemhiányos hiperaktivitászavar. Magnézium citrát. A magnézium citrátot jellemzően elektrolit italokban találhatod meg köszönhetően annak, hogy rendkívül könnyen felszívódik. Különösen hatékony lehet a székrekedéssel szemben, mivel képes a vizet a vastagbélbe juttatni, azonban túl nagy mennyiségben történő fogyasztása pontosan emiatt hasmenést okozhat. Továbbá a magnézium citrát segíthet még a fejfájás és a migrén enyhítésében, a hangulatingadozások szabályozásában, illetve az éjszaka jelentkező vádligörcsöket is hatékonyan kezelheti. Magnézium malát. A magnézium malát szintén egy jó választás lehet, ha szeretnéd megemelni szervezeted magnézium szintjét. A magnézium malát jellemzően gyümölcsökben fordul elő természetes formájában, mivel ez a típus a magnézium almasavval történő kombinációját jelenti. Az almasav többek között hozzájárulhat a szervezetünk energiaháztartásának feltöltéséhez, ezen hatása miatt pedig előszeretettel alkalmazzák krónikus fáradtságnál, valamint a gyulladás csökkentés területén is előnyös lehet. Sőt, az almasav még a szervezetünkben felgyülemlő káros fémanyagok eltávolításában is segíthet, így valóban jó választás lehet, ha szeretnénk megőrizni egészségünket. Magnézium orotát. Az orotsav tovább fokozhatja magnéziumionok sejtekbe történő jutását, ennek köszönhetően pedig akár DNS szinten lehet képes kifejteni regeneráló hatását. Sőt, ezen hatásának köszönhetően a magnéziumorotát még az izomfunkciók és a sejtek szerkezetének javításában is hatékonyabb lehet, szemben a többi magnézium készítménnyel. A magnéziumorotátot jellemzően professzionális sportolók használják,
valamint szívbetegségben érintett egyének, akik szeretnék javítani szívük egészségét és hatékonyságát. Magnézium-taurát. A magnézium-taurát kitűnő választás lehet, ha te is rendszeresen folytatsz valamilyen sporttevékenységet, és szeretnél gyorsabban regenerálódni az edzéseket követően. A magnézium-tauráttal történő kombinálása segíthet eltávolítani az izmokban felgyülemlő felesleges vegyületeket, valamint megnyugtatni az izmokat a megterheléseket követően. Továbbá, ha azt veszed észre, hogy edzéseid után idegesebb és feszültebb vagy, úgy a magnézium-taurát szintén segítségedre lehet, hogy megnyugtasd elfáradt idegrendszered. Nem utolsó sorban a magnézium-taurát még a vércukorszint szabályozásában is hasznos lehet, így túlsúlyban vagy cukorbetegségben érintettek számára ideális választás. Magnézium-klorid. A magnézium-klorid természetes formájában megtalálható a tengeri sóban, valamint a hínárban, de természetesen mennyisége pótolható táplálékkiegészítők segítségével is. Viszonylag kedvezőbb árfekvéssel és gyorsabb felszívódással rendelkezik a többi magnézium készítménnyel szemben. A klorid többek között javíthatja a gyomrunk sósav tartalmának előállítását, így javítva az emésztést, illetve a különböző tápanyagok és vitaminok felszívódását. Alkalmazására leginkább akkor kerülhet sor, ha olyan emésztőrendszeri problémákban vagyunk érintettek, mint a savas reflux vagy a gyomorégés. Magnézium-ion. A zöldségben megtalálható zöld pigmentet klorofilnak nevezzük, és szerkezetileg nagyon hasonló az emberi vérben megtalálható hemoglobinhoz. A klorofil központi molekulájában magnézium-ionok találhatóak, amelyek a természetes és tiszta magnézium jótékony forrásai. Pontosan ezért a zöldleveles zöldségek fogyasztása kiváló lehetőséget biztosít a magnézium ilyen típusú pótlására, ami bizonyítottan javíthatja a vérünk minőségét. Most, hogy áttekintettük a legfontosabb magnézium készítményeket, ideje, hogy ejtsünk néhány szót azokról a típusokról is, amiket mindenképpen érdemes elkerülnöd. A magnézium egyik legolcsóbb kivitele a magnézium-oxid, és sajnos emiatt előszeretettel alkalmazzák a különböző multivitaminokban. A magnézium-oxid előállítása során elemi magnéziumot égetnek meg, ami rendkívül egészségtelen, ráadásul rossz felszívódási képességekkel rendelkezik, nagy mennyiségben akár mérgező is lehet. További elkerülendő magnézium típus közé sorolható a magnézium-glutamát, valamint a magnézium-aszpartát, amelyek szintén tönkretehetik a magnézium jótékony hatásait. Végezetül fontos, hogy megértsd, a magnézium kiegészítők pótlása nem arányos a 100%-os felszívódásukkal és hasznosulásukkal, így mindenképpen érdemes odafigyelned arra is, hogy javítsd a tested felszívó képességét. Első és legfontosabb, hogy gondoskodj a megfelelő D-vitamin bevitelről, mivel a D-vitamin normál szintje fontos szerepet játszik a magnézium felszívódásában. A D-vitamint a testünk természetes módon is képes előállítani, amikor a bőrünket napfény éri, illetve a szükséges mennyiséget pótolhatott táplálékkiegészítők segítségével is. Továbbá érdemes lehet odafigyelned a B6 vitamin szintedre. A B6 vitamin a D-vitaminhoz hasonlóan hozzájárul a magnézium hatékony felszívódásához. Természetes módon pótolhatod a különböző tengergyümölcseinek a fogyasztásával. Végül, de nem utolsó sorban kerüld a finomított szénhidrátokban, káros növényi olajokban vagy cukorban gazdag ételek rendszeres fogyasztását. Ezek az élelmiszerek bizonyítottan felgyorsíthatják a magnézium raktárak felhasználását a testedben, valamint drasztikusan csökkenthetik a magnézium felszívódását is. Te szoktál magnéziumot fogyasztani? Ha igen, melyik típusát? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tetszett, amit a videónkban láttál és hallottál, úgy kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, oszd meg korábbi videóinkat barátaid között is, és akár munkákat is támogathatod a csatornatagság segítségével. Köszönjük megtekintésed és figyelmed, hamarosan újra találkozunk!